No hát nézzük, hogy az előző futamhoz képest most mit produkál ez a futam. A középfutamról van szó, baráti céges csapatok 200 méteres középfutama. Egyes pályán az Alcoa Pékben Sárkányok, Atom Dragon Paks a 2-esen, Nagykanizsai Vízisport SE a 3-ason és a Merkap ZRT a 4-esen. Félpályához érkeznek lassan a csapatok, és ebben a furcsa, kicsit felhős időben gyönyörű látvány tárul szemünk elé. 4 hatalmas erővel a cél felé közeledő sárkányhajó csapat, és most már lassan az is elmondható, hogy ezt a mezőnyt, mintha a kettes pályán az Atom Dragons vezetné, de nem, ott van a túlsó pályán, nem, itt van a kettes lesz a kettes. Hát... megint fogadásokat kötünk, hogy hogyan volt a befutó, én nem mondok semmit, az biztos, hogy a kettes pálya tűnik a nyerőnek, tehát az Atom Dragons Paksról. A paksiak elég erősek ebben a versenyszámban, mint az előző futamok is igazolták.